Üdvözlünk a butorsorok.com-nál, használt bútorok korrekt áron, saját kiszállítással. Ma 25 kilométeren belüli ingyenes szállításról lesz szó. Kiválasztottad a bútort? Azonnal elviheted, vagy házhoz visszük neked. Ha szeretnéd, akár még aznap kiszállítjuk a bútort, összeszerelt állapotban, ahogy láttad. Nagy ágyak vagy gardróbok esetén lapra szerelten szállítjuk. 20 000 forintos rendeléstől, letenyéről akár 25 kilométerig ingyen szállítunk, tényleg ingyen. Messzebb laksz, nem gond, minden további kilométer csak 300 forint. Példa, Letenye-Zalakomar 40 kilométerre van, 25 kilométer ingyen, 15 kilométerszer 300 forint egyenlő 4500 forint, szállítási díj 40 kilométerre. A bútort a ház elé visszük, de ha segítségre van szükséged, nem hagyunk magadra. Kérdésed van? Írd nekünk vagy hívj. butorsorok.com. Egyszerű, gyors, korrekt.